Putytorom! Szia! Jaj, de szeretem. Üzenne a mai fiataloknak. Ez engem is érdekel. Biztos nem ezt. Ukrán barát kormányt akartok, és el akarjátok vinni a magyarok pénzét Ukrajnába. Szóval, Hogyan lehetnek ma sikeresek Magyarországon? találjanak ki képzelt ellenségeket, hogy az ország valódi problémájáról ne beszéljenek. Soros, Gyurcsány, gender, Brüsszel, EU, Ukrajna, Zelenszky, Magyar Péter. Legyenek gázszerelők, akik együtt fociznak veled? Esetleg szervezzék ki az adófizetői forintokat magántőke alapokba és fideszes alapítványokba? Erre gondolsz? Jaj, ne fagy le, angyalom. Figyelünk. Bátran először is. Bátran. Aha. Ilyen bátran? Valaki egyáltalán a bátortalansága miatt nem tud az életbe sikert elérni. Bocsánat, egy pillanatra egy gyors kérdést hagy tegyek föl. Kedvencem. Úgyhogy ne legyetek bátortalanok, bátorak legyetek. Hát mindenképpen legyen saját tervük. Jaj, terv van. Listán és egyéniben szavazás a Tiszára. Vagy nem erre gondoltál? Valamit gondoljanak ki. Jelentkezzenek őrszemnek, hogy lebuktassák a választási csalásaitokat? Aztán tartsanak ki mellette, akármi is történik, sose adják föl. Ja, tehát akkor ne menekítsék ki az országból az ellopott közpénzen vett vagyontárgyaikat konténerekben, ahogy a matolcsiklán? Menjenek Szavazni? előre. Ja, jó. Előre kell menni, nem hátra. Amúgy ez egy nagyon okos gondolat. Putytorom, szerinted április 12-én leváltjuk a Fideszt? És sikerülni fog. Szerintem is. Maguké a jövő. Hoppá, valamit még nem sikerült ellopnotok? De még a jövőnket és a szabadságunkat nem is adjuk. Április 12-én rendszerváltás. Bátran. Hogy máshogy, Putytorom? Hát nem vagyunk mi a Szijjártó Spicli Peti. Matricát küldjek? Ragaszd fel a gép oldalára, amivel a választások után menekültök majd. Szívecske!